Sziasztok, itt van a és ja, nincs. Bejöttél? Jó, bejött Erpi is. Harminckettő, jó. Igen, bejöttem. Végre. Igen. Egy maradt még. Hát? Várjatok egy kicsit. Várj egy kicsit. Megyek le, addig nézzétek, mit mutatok el nektek. Erpi. Igen. Na, Erpi, akkor itt is vagyom. A házadnál vagyok. Sziasztok! Sziasztok! Most mutatok nektek egy számot. Mit csinálsz? Táncolok. Jaj. Megjöttem. Na, megnézem a videóban, hogy te mit csináltál. Jó. Nagyon kíváncsi. Tényleg most nincsen szemed? De van. Mennyi? Kevés. Minek? Nem! Kesszén! Nem veszed el. Új. Rossz vagy. De ne ülj! De ne ülj! De hagyja békén. Megverlek most. Te is. Jó van, nem tudok. Há. Jaj! Na gyere, mutasd meg, hol van. Nem tudom. Nem tudom én. Hol van az a... De ne ülj! Milyen lába? Az a... Bánya? Ahol volt. Oda akarok menni, de elsőnek várjál, szedjek fákját. De várjál már meg! Ugye az a te házad. Azt szedjek vizet, vagy lávát? De szerinted? Lába. Szerinted? Lába. Csak nem tudom, mit akarsz vele csinálni. Nem bírom felszedni a vizet. Tudom. Miért? Nem tudom. Lába, gyere már. Lába, hol vagy? Nem tudom, kivel beszélsz. Lábával. Tényleg? Igen. Gyere utána, mert nem elveszlődtem. Várj egy kicsit. Most ne gyere. Miért tudod visszafele az utat? Lehet, de most nem találtam lábát. Most azt hiszem körbe megyek. Nagyon megyek utána is, ha meglátod. Nem látok semmit.
Hol vagy itt? Ha? Itt vagy? Bányában? Szén! Nem megyek már utánad. Fontosabb a szén, mint te, na. Nem fontos. Most annyira alig vártam, hogy keresek utána. Na, megyek utána. Igen. Miért? Kijutottam. Tényleg? Már rég. Most csak szén. Remélem nem ízlel azt, Nem. biztos.